Jó estét kívánok! Valóban én Mátrai Diána vagyok. Az imént Almási Tóth András kapott egy mikrofont. Ő rendező és a Zeneakadémia opera tanszékének az egyik kvázi vezetője, vagy legalábbis nagyon fontos tanára. Most ebben nem menjünk bele, de a lényeg az, hogy ő tanítja az opera tanszakosokat. Másik oldalon mellettem ül Lázár Eszterrel, aki azt hiszem meg szintén fog mikrofont kapni, ő pedig koreográfus, táncpedagógus, és ezen kívül még nagyon sok minden mással foglalkozik, mint például a fényképészet és tervezőgrafika. Hát már ebből a felsorolásból is látható, hogy itt a vendégeim azok a művészetek különböző ágaihoz kapcsolódnak, és látszik, hogy az érdeklődési kör az túlmutat a különböző műfajokon. Úgyhogy először is fordulnék Almási Tóth Andráshoz, akitől azt szeretném kérdezni, hogy ma, tehát 2012-ben, így, hogy operával foglalkozik, hogyan látja, hogy lehet az operát megjeleníteni, illetve egyáltalán ennek a műfajnak mi a létjogosultsága? Hát az utóbbi időben nagyon nagy változások mentek végbe az opera felfogását, az opera mint műfaj felfogását illetően a világban az utóbbi 40-50 évben, amiből itt nem nagyon érzékelünk még sok mindent. Hogy tudnék, van ez a műfaj, ami régen a világnak a része volt, és egy idő után e fölött, tehát ugye a 19. század végére eljárt az idő, és egy kicsit ilyen muzeális, jelmezes látványkoncertté vált, és valójában a rendezői színház visszatérésével vált ez újra a világ részévé, hogy egyszerűen az opera mint műfaj, az elkezdett arról szólni újra, ami körülöttünk van a világban. És ezt hogyan tanítható a Zeneakadémián az új ifjú operaénekeseknek? Hát úgy, hogy élő embereknek kell kezelni az énekeseket, és nem nem élő hangszereknek, hanem embereknek, akiknek a kifejezési módja az éneklés, tehát egy olyan fajta színház, amiben a zenén és a éneken keresztül tudnak közölni valamit arról a világról, amiben élnek. És ezért nagyon fontos, hogy az operán keresztül is arról a porról kell szólni, arról a világ értelmezésről és világérzésről, amiben élünk, és nem arról, amiben megszületett ez a műfaj. Mert hogy egyébként ugye hajlamosak vagyunk azt várni az operától, vagy operaelőadásoktól, hogy visszaröpítenek minket a 18. századba vagy 19-be, és pusztán azért, mert ami szép kosztüm van rajtunk már, és fantasztikus karmozdulatokat végzünk, akkor már meg is született egy opera. Igen, és semmi közül nem lesz hozzá, hanem ez egy ilyen távoli szép dolog, és ugye elrepít minket valami másik korba, és közben meg ma már az az igény, hogy az opera az a színház művészetnek a része, és arról szól, hogy mi hogy érezzük magunkat. Teljesen mindegy, hogy melyik korban íródott az adott opera, egyszerűen arról kell, hogy szóljon, hogy a ma embere hogyan érzi magát. Az előadásaidhoz vagy produkcióidhoz ugye rendszeresen hívsz koreográfus, gyakorlatilag attól függetlenül, hogy valós tánc, tehát tánc koreográfia van-e az előadásokban. Gondolom ezt is valahogy ennek fényében tartott fontosnak. Igen, hát ez az új opera stílus, ami nem olyan új, mert kb. 40 éves, csak mégis valahogy mi nagyon el vagyunk maradva, az nagyon másfajta követelményeket állít az operaénekesek elé. Tehát sokkal fontosabb a testi fogalmazás, a fizikai lét, az, hogy hogyan tudnak természetesen és energiával mozogni a színpadon, tehát nem csak így berakjuk őket valahová egy szép jelmezben és szépen eléneklik, hanem egyszerűen egy nagyon komplex dolgot kell nekik nem csak gondolatilag, hanem testileg, mozgásilag is megjeleníteni.
és ehhez nagyon sok eszközt kell használniuk, mindent, ami van, az egész testüket, a hangjukat, a mozgásukat, és ezért tartom mindig nagyon fontosnak, hogy mivel ez közben meg nem egy realista műfaj, tehát nem lehet benne lötyögni, tehát nem lehet benne balettozni, tehát egyik sem jó, ezért valójában minden műnek ugyanúgy külön stílus kell találni, és valójában mozgásstílust is ki kell alakítani minden műhöz, ami adekvát az adott zenéhez. És ebben szokott nekem például az Eszter nagyon sokat segíteni. Igen, tehát fordulok is ezzel Lázár Eszter koreográfushoz, aki az Zeneakadémiai operavizsgák, hát most már mondhatjuk, hogy oszlopos tagja. És egyszer Eszter azt nyilatkoztat, hogy mindig is izgattak más műfajok és ezek találkozásai. Hát azt hiszem, ez az operáknak egy fontos helyszíne, mármint a teszt számodra. Neked milyen érzés már, mint szakmai szemmel természetesen operistákkal foglalkozni koreográfusként? Igazából engem mindig azt foglalkoztat az ilyen típusú munkákban, hogy én hogy tudom azt a szituációt megoldani velük kapcsolatban, hogy tényleg nem bármiként kezeljük őket, hanem emberként és különböző lélekként meg kell oldani a bizonyos szituációkat egy darabon belül. Ez nagyon sokszor nehéz, mert már sokat beszélgettünk, hogy amikor a színpadra lép az ember, akkor sokszor elfelejti, főleg énekesként azt, hogy mi az, amikor természetes módon viselkedek, és mi az a természetes testbeszéd, amit használnom kell különböző helyzetekben, azon kívül, hogy most tényleg egy beállított koreográfia van, vagy bármi olyan típusú beállított mozgássor, amit meg kell tanulni. Ezen kívül, tehát nem csak az operában, hanem a te saját tánc koreográfiáid vagy produkcióid esetében is használsz más műfajokat, így például a filmes technikákat. Erről mesélj nekünk kicsit. Nekem a filmes technika az tulajdonképpen még távol áll tőlem, bár használom és szeretném használni. Olyan szempontból áll távol tőlem, hogy én nem értek hozzá ahhoz, hogy vágjam a filmet, milyen szemszögekből kell fölvennem ahhoz a táncot, hogy újat adjon. Mindenesetre nagyon foglalkoztat ennek a kérdése is az, hogy élőben mi az, ami meg tud jelenni különböző perspektívákon keresztül egy táncos testén, vagy különböző mozdulatok hogyan jelenhetnek meg másként egy-egy filmkockán, és mi mást adhat, mint mondjuk egy fotó. Én ugye elhangzott, hogy fotózással foglalkozom, és éppen ezért én mindig csodálattal nézem azt, amikor ez végre megmozdul, és egy kicsit reálisabbá válik, és nem csak egy vágott anyagot látok, egy megállított mozdulatot. Én olyan szempontból használom a filmet, van egy pécsi projektem, ami most már 3 éve fut a pécsi Cella Szeptikórában. Ott használtam tulajdonképpen először filmet és filmes technikát, ezt kézi kamerával oldottuk meg, hogy különböző más perspektívájú dolgokat és egyáltalán az időt és teret megbontsuk ezáltal. Ez reálba ment az előadás alatt, és használva az üvegfelületet, alulról nézve a táncosokat, vagy éppen más helyszíneket bemutatva egy előadás közben próbáltuk összefogni a különböző stílusú és időbeli dolgokat. És amire most készülsz, táncprojekt, amiből ráadásul otthon filmet is szeretnél majd idővel csinálni, ott hogy fog összejönni, hogy egy élő táncos előadásból aztán film, amihez ráadásul hosszú előkészületek is tartoznak? Igen, ez még nagyon indulóban van. Valamilyen szinten titkos is, mivel még finanszírozási kérdéseken vagyunk, és egyáltalán próbáljuk megoldani a problémákat. Igen, ez egy olyan táncelőadás, amit szeretnénk filmen rögzíteni, és egyáltalán egy filmet készíteni belőle. Nem a hagyományos táncfilm technológiával, hanem sokkal inkább nem a látványból kiindulva, hanem a mondani valójából kiindulva. Ez egy női téma lesz, 5 nő lesz a szereplője ennek az előadásnak, és igazából a legintimebb pillanatokat szeretnénk a filmen rögzíteni, és
ezzel közvetíteni az emberek számára valamit. Én ezt gondolom élőben is. Élőben is szeretném a filmet használni. Élőben valószínűleg az egyik táncos nő, aki most elment Berlinbe, és reméljük, hogy jól sikerül az útja, és ki is maradhat még egy jó ideig. Nem mondom azt, hogy ne jöjjön haza, mert én szeretném, de ha haza is jön, akkor is valószínűleg úgy lesz része a darabnak, hogy filmen keresztül közvetít majd ő a nézők számára. És ez lehet, hogy reálba megy majd időbe Berlin utcáin, sok minden még kérdéses. Az, hogy az intim pillanatokat közel hozzuk, meg az intim képeket, mondjuk egy táncprodukció esetében, az ugye kifejezetten izgalmasnak, érdekesnek van. Egy opera esetében viszont pont, hogy inkább idegesítő, kvázi elviselhetetlen. Te hogyan vélekedsz erről? Hát legalábbis engem nagyon idegesít. Tehát ugye ez egy nagyon komplex műfaj az opera, és például én a legabszurdabb műfajnak még az opera filmet tartom, ami számomra elviselhetetlen gyötrelmeket okoz. Mert tudnék, ugye az operában alapvető az absztrakció és az a fajta stilizálás, amitől az a nagyon sokféle elem, ugye opera többféle elemből áll, tehát művek, ugye azt jelenti a szó maga. Ez a nagyon sokféle elem egy nagyon finom egyensúlyban, az összhatásában fejez ki valami mondani valót, és nem a részleteiben. És hogyha ezt a finom egyensúlyt sikerül megtalálni a színpadon, ami természetesen a valóság és a szürrealizmus, vagy a realitás és az irrealitás, vagy az absztrakció elegye, akkor ez nagyon jó. Na most például egy operafilm, az ezt állandóan felborítja ezt az egyensúlyt, ami szükséges egy opera befogadásához, és mondjuk pont az, ami egy filmben a legnagyobb dolog, hogy közel hozni egy arcot, ez mondjuk opera énekesek esetében kifejezetten idegesítő. Tehát valahogy ezekben az opera filmekben, ami ugye a film maga is egy alapvetően reális műfaj, tehát amit bármilyen szürreális filmet nézek, akkor is a film, mint műfaj, az valahogy egy reális befogadást kíván meg, és én ezt mindig valóságnak nézem azt a filmet. És az operát valóságnak nézni, ez már egy nem létező dolog, és az, amikor operaénekes arcokat közelében mutat a kamera, az egyszerűen a műfaj megcsúfolása a véleményem szerint, mert mindent felborít abból a komplexitásból, és valamit nagyon kiragad, és ugye a semmiből így előjön egy részlet, ami ebben nem tud jelenteni semmit, mert mondjuk nézek egy filmet, szól egy nagy zenekar, és ehhez képest látok egy arcot, ahol tátog egy operaénekes. Valójában én egy darab jó operafilmet nem láttam még eddig. Van, aki nagy rajongója a Bergman varázsfogalájának, vagy például akit én nagyon szeretek, a Gaspar Holten, aki megrendezte mondjuk teljesen filmes stílusban az egész ringet, ez a híres kopenhágai ring, amivel megnyílt a kopenhágai operaház, és rendkívül jó volt maga az előadás, de ugyanő csinált egy Don Giovannit, amit itt forgatott ráadásul Budapesten, és valami elviselhető volt a film. Ugyanazt csinálja, csak filmen. És ami színházban működik, színházban egy filmes látásmód, az a filmen a színházas látásmód operában nem működik, a Klinövénél működött, de a Klinövé is, amikor már túlságosan teátrá esett a filmen, akkor szinte olyan volt, mintha egy színházi előadást néznék, amit filmben rögzítettek. Tehát nagyon nehéz ezeket az arányokat eltalálni. Mondjuk számomra itt alapvető kérdés, nem kell megválaszolni, csak amolyan kérdés, hogy létezhet-e vajon egy olyan formanyelv, vagy valamilyen mégis valami olyan megoldás eszköz, ha úgy tetszik dramaturgia, amivel valahogy mégis át lehet ültetni filmes vászonra az operát. Van-e valami ötletetek ehhez? Vagy ez csak egy remény? Szerintem nincs. Jó, hát
Tehát, hogy valahogy ugyanúgy, hogy az opera közvetítések is, valahogy az opera egy annyira speciális műfaj, hogy az opera és a film között, a filmtől az opera felé van átjárás, az operától a filmhez szerintem nincs. Hát ez, de nem is véletlen, hogy azért maga ez az opera film, mint műfaj, azért ez nem lett egy olyan nagy népszerű dolog, tehát nagyon kevés készül, mert van benne valami áthidalhatatlan ellentmondás. Cserébe nagyon divatba jött most, vagy hát megoldották, hogy elkezdjék közvetíteni, ugye kezdték talán Amerikával, tehát a Metropolitannel, de most már mindenhonnan máshonnan is közvetítenek, Párizsból, Londonból, amik ugyanígy, hát legalábbis szerintem ugyanígy elviselhetetlenek, vagy tehát tényleg és leginkább a közelik miatt, meg ugye a Löpásnak az előadása, ami kifejezetten egy ilyen technikás, 3D-s, hiper-szuper előadás, ugye az is így közvetítve egyáltalán nem jön át, sőt, kifejezetten rossznak hat. Viszont említetted, hogy fordítva meg mégis működik, azt hogyan tudnád elképzelni, tehát hogy operába betenni filmes eszközöket? Hát egyrészt ugye pont a Löpás, aki egy egész céget alapított erre, ez az Ex Machina nevű cég, ami az ő előadásainak a videó technikáját csinálja, és neki az volt a célkitűzése, és azon kísérletezik ma is, hogy a filmet az ne úgy kezelje az opera színpad, mint egy halott műfaj, tehát hogy előre rögzítve van valami, és akkor az függetlenül kvázi az élő lélegző előadástól az mindig ugyanolyan, mert ez valahogy ugyanúgy felborítja az arányokat, hanem hogy egy folyamatos kommunikáció legyen a színpad és a film között. És ez készített különböző mintaadó előadásokat, például a Faust elkárhozását, ami ugyancsak a Medben volt, ahol ugye ezekkel a hőkamerás vetítésekkel és a számítógéppel machinált számítógépek által, sok-sok számítógép által szabályozott vetítés, az élő, lélegző része lett az előadásnak. Tehát ez van, amikor sikerül, most a ringben nem annyira sikerült, mert a ringet megette a technika, ugye most rendezte a Metropolitanben a ringet, egy hatalmas díszlettel, amiről cikkezett hónapokig a New York Times, és valójában olyan bonyolult rendszert épített fel, amiben megszűntek az énekesek, mint színészek, hanem egyszerűen maga a díszlet játszotta el a Wagner darabot, teljesen feleslegesen álltak ott az énekesek valójában. Ez a közvetítésen nagyon kijött, mert gyönyörű képeket láthattunk, majd utána, amikor megláttuk az énekesek közeli arcát, akkor kiderült, hogy ők valójában nem gondolnak semmit, és nem játszanak semmit, csak eléneklik a Wagner. Ezzel szemben mondjuk a Kaspar Holternek a ringe, az úgy dolgozza fel a ringet, mint hogyha ilyen, nem is tudom, a vége már teljesen, mint egy mai tévésorozat, a legvalóságosabb elemekkel, és ettől az egész él és lélegzik. Test darabon belül arra szoktam használni saját magam számára, hogy összegezzek valamit, ami bennem megszületett, hogy mit is szeretnék elmondani a darab által. Ezt például beleteszem a darabba, és elhangzik hanganyagként, vagy színészek által, vagy egyáltalán nekem egy nagy segítség az, hogy ott áll mellettem az irodalmi részleg, és megerősítést kapok ezáltal, vagy tényleg egy megfogalmazását annak, amit én elképzeltem. Hát számtalanszor előfordult, hogy tényleg használtam, de nagyon sokszor van arra példa, hogy én írok, és azt használom fel a darabban. És hogyha van ez a bizonyos irodalmi részleg melletted, akkor ez mennyire tud összmunka lenni, tehát te mennyire tudsz hatni az irodalmi részlegre, és ő mennyire rád, akár mennyire tudjátok egymást befolyásolni? Milyen szempontból, hogyha én írom, vagy már egy meglévő irodalmi szövegről van szó? Hát bármelyik. Hát, hogyha én írom, akkor hat rám, és én is hatok rá, mert így, hogy belőlem jön, és tényleg sok munka által van az, hogy leülök, és akkor azt érzem, hogy én ezt meg tudom írni.
A másik dolog, rengeteget olvasok, és akkor ami hat rám, abból próbálok dolgozni, és próbálok elég tágan nézni magam köré, hogy tényleg mi az, amiről szeretnék beszélni. És az e fajta összművészethez, tehát például mondjuk egy táncosod szaval, vagy olvas fel szöveget, vagy mond el szöveget, mert azt hiszem olyanra is van példa, vagy volt példa. Most lesz. Erre mennyire állnak készen a táncosok, vagy mondjuk a képzésüknek ez mennyire része? Ez egy nagyon nehéz kérdés, mert nagyon jó lenne, ha készen állnának, és én mindig is hiányoltam a képzésbe azt, hogy komolyabban foglalkozunk a főiskola által. Volt színészmesterség óráink, de hát én azt kevésnek tartom, hogy fölkészülünk egy vizsgára, és nem foglalkozunk behatóban ezzel a dologgal, hiszen én azt gondolom, hogy ugyanúgy, ahogy András is mondta, hogy az opera műfaja mennyire változott, ugyanannyira változott minden, ami körülöttünk van, és bármiféle műfajt nézzünk, akár a tánc műfaját és a színház műfaját, ott is rengetegféle módon kellene már használni az embernek saját magát ahhoz, hogy megállja a helyét. És igazából én azért is szeretem ezeket a munkákat Andrással is, és a Zeneművészeti Egyetemen, mert nagyon fontosnak tartom azt, hogy erről beszéljünk, és nagyon fiatalkorúban rájöjjenek arra, hogy ez fontos. És nem lehet teljesen bezárni csak azért, mert én most operaénekes vagyok, vagy én táncművész vagyok. És te mennyiben tudsz ilyenkor hatni? Mármint most nem kifejezetten arra gondolok, hogy az énekesekre a koreográfiát vagy mozgásművészeted által, hanem inkább a saját produkciódban, hogyha ilyen problémába ütközöl, hogy egy másik művészeti ágat kellene tudniuk felhasználni gyakorlatilag felkészületlen, vagy nem egészen felkészült embereknek. Hát igazából szerintem azért ez a koreográfusnak, vagy a rendezőnek is a felelőssége, hogy ő tart valakinek a kezébe, a szájába és a lábába. És hiába akarunk erőltetni olyan dolgokat, amik nem mennek, akkor az én feladatom az, hogy megtaláljam azt a mesdjét, ahol tudjuk járni ezt az utat, hogy meg is ér a darabba, de nem erőltetek rá olyan dolgot, ami nem fog menni. Van, aki abszolút nem alkalmas rá, vagy kerül olyan szituáció, vagy lehet, hogy a próbán menni fog neki, de az előadáson meg se tud szólalni, és igazából ennek mindig megvannak a miértjei, és először próbáljuk ezt felbújítani, és megtanulni azt, hogy ezt hogy lehet leküzdeni, vagy hogy lehet fölvállalni azt, hogy már pedig én meg tudok szólalni. Lehet valakinek a hangja sincsen meg hozzá, tehát hogyha nincs egy olyan orgánuma valakinek, akkor hiába akarom, hogy megszólaljon a színpadon. De szoktál jutni ilyenkor, hát akár énektanárt, akár logopédust, akár bárkit, tehát bármilyen szakembert, aki tud ebben segíteni? Én színészekkel szoktam együtt dolgozni, és őtőlük nagyon sokat tanulunk. Ugyanúgy, ahogy amikor mi vagyunk ott, akkor meg a táncosoktól tanulnak, és az 2001-es darabot, tehát egy relatív régi darabot ma átírni librettóvá. Tehát hogy álmodtad azt opera színpadra? Hát általában ezek a dolgok, ezek sokkal gyakorlatibbak, mint mindig, tehát mint az utókor azt úgy, ha az egyetem fennmaradt az összes opera, tehát hogy valamit ki kell találni bizonyos szituációra, bizonyos egy eseményre, vagy egy színháznak egy megrendelésre, mondjuk egy opera szerzőnek is, akkor valahogy kialakul így a dolog. Tehát, hogy ez is úgy alakult, hogy egy olyan darabot kerestem, ami fiatalokról szól, és absztrahálható egy opera számára, és egy rövidített változatban is meg tud élni, és akkor így akadtam rá valójában a Wedekinre, ami ráadásul még senki nem írt belőle operát, tehát ez is nagyon lényeges, hogy mint kiderült, ebből nem írtak operát, ugye Lulúból van az Alban Berg operája, ami nagyon híres, és akkor ebből, tehát nem az egész operából, hanem szinte csak 9 jelenetet, én 9 jelenetbe sűrítettem az alap mondani valóját, és az egészből levettem ezt a kort, ezt a megíráskorát, azt a társadalmat, hanem egy nagyon absztrakt képet próbáltam, és erre nagyon jó anyag volt, mert hogy itt a lényeg mondjuk az irodalom és megint csak az opera között, hogy az opera mindig absztrahál, tehát hogy ami az irodalomban
ami az irodalom mondjuk egy lineáris történet, az operában soha nem lineáris, noha látszólag mondjuk lineáris. Hanem mindig valami egyszerre több síkon zajlik, és egyszerre több dimenzióban zajlik az opera, és abból, amit egy történetmesélés el tud mondani, az opera egyszerre sokkal több történetet mesél el. És ez a nagyon lényeges, hogy míg mondjuk elolvasom a Mérimée-nek a Carmen novelláját, ami egy ilyen áldokumentalista, nem tudom micsoda, ilyen nem is igazából jó mű. Egyébként ez nagyon lényeges, hogy általában nem a remek művekből szoktak jó operák születni, hanem a férc művekből, tehát a Kaméliás hölgy, elnézést. Ugye Kaméliás hölgy, mint bulvár mű, ebből egy nagyon fontos opera született az elmúlásról, és nagyon, nagyon lényeges kérdésekről szól. Nem arról, amiről az eredeti picit ilyen voyeur történet, de ugyanígy mondjuk a Mérimée Carmenje is egy ilyen álsajtóhír, mintha egy feldolgozna egy bűntettet, és ugye közben a Bizet Carmenje az egy sokkal nagyobb dimenzióba foglalja ezt a történetet. Hát itt is erről van szó, hogy van ez a nagyon bonyolult Wedekind sztori, ez a nagyon korhoz kötött társadalomról, ebből én kiragadtam puszta történet foszlányokat, és így az egész absztrahálódott egy operában, ami valójában ettől rögtön általánosan nem arról a korról szólt, nem azokról az emberekről szólt, hanem az arról szólt, hogy mi történik egy társadalomban, ami valamilyen szinten álszent, és valamilyen szinten nem vesz tudomást a fiataloknak a problémáiról. De mindeközben, tehát azt hiszem, itt az érdekes helyzet állt elő, hogy hiába absztrahálod az egészet a Wedekindhez képest, közben mégis egy konkrét társulatra írtad. Hát természetesen, mert az volt az ötlet, hogy az én tanítványaim, akik most diplomáznak, egy olyan operával diplomázzanak, amit direkt az ő hangjukra és az ő számukra írnak. Tehát, hogy igen, és akkor ez így már úgy is választottam a dolgot, meg a jeleneteket, meg a szereplőket, hogy már tudtam, hogy melyiket ki fogja játszani. És van elárulhatóan tervben újabb mű, amiből librettó vagy valami újabb alkotás készül, mármint általad? Van több is éppen, de ilyenekről nem beszélünk, tehát lesz egy, nem sokára, igen, tehát hogy lesz egy zeneszerző verseny, amely nemzetközi zeneszerző verseny, aminek én írom azt a librettót, amit minden zeneszerzőnek meg kell zenésíteni, és aztán én fogom a megzenésített jeleneteket színpadra állítani. Ez rövidesen megjelenik a kiírás, és akkor nevesíthető, hogy milyen zeneszerző verseny lesz, illetve a Vajdagergő barátommal is készülünk egy olyan operára, már írtunk egyet, a Mátrai című operát, ami a Kékszakáló herceg várának a női variációja és víg opera, és most egy újabb projekten dolgozunk éppen a Vajdagergelyel. És Eszter, elkövetkezendő projektek és tervek? Hát a legközelebbi az ugye ennek a pécsi projektnek a folytatása lesz, a Beszél projekt 3. Szeptember 28-án tekinthető meg a Pécsi Nemzetközi Táncfesztiválon. Hát közben folyamatosan táncosként is részt veszek a projektekbe, ami még személy szerint fontos, az pedig januárban lesz a Nőbecsomagolásra című női projekt, amiről az előbb már szóltam pár szót. Szeretnétek még valamit hozzáfűzni az eddig elhangzottakhoz? Köszönjük szépen! Üres benne? Üres benne. Jó, akkor köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen.